Ukrán embercsempész próbálta meg kijátszani a rendőröket. A magyar rendszámú autót vezető férfi 3 migráns szállított Budapest felé, amikor a Nemzeti Nyomozóiroda pécsi osztálya jelzést küldött a bátaszéki autópálya alosztálynak. Kollégáim az autót megállították, abban egy ukrán férfi utazott, aki a járművet vezette, és ő 3 magukat szír állampolgárnak valló utast szállított. A szír állampolgárnak valló személyek személyazonosságukat, valamint magyarországi tartózkodásuk jogszerűségét hitelt érdemlően nem tudták igazolni. Az illegális migránsokat a hatályos magyar szabályok értelmében visszakísérték az ideiglenes biztonsági határzárhoz. A Tolna megyei rendőrfőkapitányság bűnügyi igazgatóságán az ukrán férfival szemben pedig embercsempész és büntetelkövetésének megalapozott gyanúja miatt indítottak eljárást. A férfi gyanúsítottként hallgatták ki, őrizetbe vették, és kollégáim előterjesztést tettek letartóztatásának indítványozására is. Az embercsempészt akár 15 évig terjedő szabadságvesztésre is ítélheti majd a bíróság.